Sziasztok! Boldog karácsony mindenkinek! És az jutott eszembe, hogy megnézzük, hogy így ünnep alkalmából a szeretett kedves, a szeretett személyeddel mi a helyzet, ő hogyan tölti az ünnepet, mit tudhatunk meg róla. Ez egy soron kívül különleges energiaolvasás lesz, úgyhogy fogjunk is hozzá. Tehát gondolj arra a személyre, aki számodra szeretett és kedves és fontos, és akiről tudni szeretnél, mert mondjuk éppen nem ott van melletted, de te mégis kíváncsi vagy, hogy ő vele mi van most. Jó, tehát akkor kérünk szépen arra, hogy mi a helyzet jelenleg ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg róla? Úgy tűnik, hogy ő jelenleg a családja körében van, és úgy érzi, hogy a szerencse elpártolt tőle. Vagy legalábbis ő nem érzi most magát egy szerencsés helyzetben. Olyan, mint hogyha ő neki ezt így a sors, mint egy terhet rótt volna rá. Lehetséges, hogy egyes esetekben van neki társa, van egy olyan kapcsolata, ami már régebb óta megvan, de az is lehetséges, hogy erre a kapcsolatra gondol, és ez foglalja le most őt. De akkor megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg erről a tolvajról. Mit jelent itt az ő jelenlegi helyzetében ez a tolvaj? Az, aki elvitte a szerencséjét. És akkor a házasság lapjára is kérnék szépen. Igen, hát lehetséges, hogy itt az utóbbi eset, amit mondtam, hogy ő egy másik kapcsolatra gondol, vagy egy olyan kapcsolatra gondol, amiben éppen nincs ott. Tehát, hogy hogyha itt a ház azt a családot jelenti, ahol mondjuk nem párkapcsolati család, hanem csak úgy egy családot jelenti, akkor ő gondolhat arra is, hogy egy másik kapcsolatra, ahol viszont érzelmek vannak, bár ezek az érzelmek eléggé furcsák, de mindenképpen szeretné, hogy ezek az érzésekkel való szembenézés ebben a kapcsolatban megtörténjen. Ugyanakkor amit érez, hogy nem túl szerencsés a jelenlegi helyzete, az azért van, mert hogy ahol ő van, ott ő nagyon magányosnak érzi magát, és csak a múltra, a múlt ajándékaira, a múltnak a szép és kellemes dolgaira tud úgy fókuszálni, vagy úgy tekinteni, hogy azok számára szépek, azzal vidítja magát, úgymond, de minden más az ő életében az úgy ilyen kényszeresnek érzem. Tehát oké, hogy ott van, oké, hogy azt csinálja, de ezzel, hogy a középen a tolvaj van, az olyan, mintha őt kirabolták, megfosztották volna valami széptől, és hiába vannak úgy nagyon szép lapok körülötte, pont azt jelenti, hogy hiába veszi őt körül ezek a szép család, és szép környezet, mégis ő ezt az egészet ő üresnek érzi. Nos, akkor megnézzük, hogy mire gondol ebben a helyzetben. Mi az, ami az ő gondolatait, a szeretett személynek a gondolatait most leköti, mi foglalkoztatja.
Tehát a szeretett személynek a gondolataira vagyunk kíváncsiak, hogy mit gondol ő most. Mit gondol ő most? Hát az előbb, amikor azt mondtam, hogy ugyan szép lapok vannak, és csak a tolvaj az egyetlen, na most így a gondolataiba ez nagyon visszatükröződik. Tehát amit ott mondtam, hogy hiába van körülötte szép dolgok, emberek, a család, ő mégis valahogy üresnek érzi magát, és itt megint ez a vonulat jön vissza, így a halál katonatiszt és a szerencsétlenség lapjával, hogy valamilyen körülmény megszűnt az életében, átalakult, és ezt ő nagyon negatívan éli meg. Ugyanakkor valamilyen kitartás is van ő benne, a szeretet és a szerelem érzésével kapcsolatosan, hiszen itt a hűség lapján a kutya is a szerelem felé néz, tehát ott az előbb is már megjelent a házasságnál, hogy ő reménykedik egy érzelemnek hát nem is tudom, hogy fellángolásában, vagy újra éledésében. Itt pedig a gondolataiban ez mutatkozik meg ismételten, hogy ő valamilyen érzésében ő meglehetősen kitartó. De akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt ez a szerelem. Mi az, amiben ő ennyire kitartó tud lenni? És hát az jött ki rá tulajdonképpen, hogy mindannak a dacára, hogy egy csomó akadály van ennek az érzésnek a megélésében. És igazából úgy tűnik nekem, hogy ott abban a környezetben, ahol van, ott vannak ezek az akadályok, és ott nem éli meg ezt a szép érzést, mégis ő bízik abban, hogy ezek az akadályok eltűnnek, és szinte ilyen megrögzötten, ilyen nagyon mélyen bevésődötten ragaszkodik ehhez az érzéshez. Tehát itt most a hamisságot és a szerencsét én ezt úgy érzékelem, hogy ilyen fokozó hatása van ennek a hamiságnak, tehát úgy, mint ahogy toxikusan ragaszkodunk például dolgokhoz. Tehát itt is azt érzem, hogy ő szinte már toxikusan ragaszkodik ahhoz, hogy úgyis egyszer összejön neki, hogy ettől a sok akadálytól megszabaduljon, úgyis segít rajta a sors, az élet, a szerencse, hogy végre megélhesse ezt az érzést, és én ezt érzem itt, amihez ő ilyen kitartóan ragaszkodik. És akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt a halál. Mi az, ami az ő életében így megszűnt? Olyan, mintha már nem gondolkodna azon, hogy egy múltbeli találkozáson már nem gondolkodna az, hogy miért történt, vagy miért nem, hanem igazából ez nekem úgy tűnik, hogy minthogyha egy értékes
eseményé minősült volna át az ő életében, és már nem filózik, morfondírozik azon, hogy miért történtek így a dolgok, vagy miért alakult így. És akkor a szerencsétlenségre kérnék szépen rá, hogy mit jelent. Itt a szerencsétlenség. És a távolságra, a katonatisztre is kérnék rá. Azt akartam mondani az előbb, hogy határozottan úgy érzem, hogy itt ő neki olyan, azért érzi magát ilyen elhagyatva, ilyen üres, kiüresedettnek, mert hogy beszélni sem tud ezekről a dolgokról, olyan, minthogyha nagyon szeretne erről beszélni, de nincs rá módja. Lehet, hogy ez a távolság itt pont ebben nyilvánul meg, hogy a kommunikációban is ilyen szünetféle vagy nehézkessé válás esete van. Tehát, hogy lehet, hogy korábban működött egy kommunikáció egy személlyel, akivel ő megoszthatta ezeket a mély gondolatait, és most nincsen meg ez a kapcsolat, vagy nem olyan szintű ez a kapcsolat, hogy ezt ő most kimerné mondani, és ezért is érzi szerencsétlennek magát, és ezért érzem, hogy itt a halállapjával indított, hogy ez ő benne egy nagy változást generált, hogy így megváltozott az élete, a gondolkodása és a hozzáállása az egészhez. És akkor megnézzük azt, hogy akkor milyen érzések vannak benne, hogyha így éli meg a mindennapjait ez a személy, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek. Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek? Lássuk. Hát, amint látjátok, van a szívében egy szeretett nő, hát ha mennyiben férfi, vagy ha nem férfi jelent itt a szeretett személy, ha nem nőt, akkor légy helyettesíts be. Tehát van az ő szívében olyan személy, aki nagyon-nagyon sokat jelent az ő számára, ugyanakkor félelmei is vannak vele kapcsolatosan, talán pontosan az, hogy ez egyoldalúvá válhatott ez a szeretet, ez az érzelem, ami ehhez a személyhez őt köti. Ugyanakkor az érzéseiben jelent meg, hogy mindennél jobban vágyik arra, hogy megújuljon egy kommunikáció, és ugye az előbb már a gondolatáinál is ezt éreztem, hogy annyira szeretne elmondani azt, hogy ő mit él meg, és itt megint megjelent, sőt, középen az állandóság lapjával ez egy ilyen nagyon nyomatékosító, hogy ő nagyon-nagyon-nagyon szeretne valakivel erről ilyen mélységekben beszélni. És elképzelhető, hogy az, akivel ezt meg szeretné osztani, az pontosan ez a személy, csak azt nem tudjuk, egyrészt az, hogy ki ez a személy, másrészt pedig ő bizonytalan ebben, hogy van-e erre még esély, hiszen a féltékenység lapja ezt is jelentheti itt. Na most akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt ez a féltékenység? Miért van itt ez a féltékenység? Mit jelent?
A kettő lehetséges dolog jön most ezzel kapcsolatban. Egyik verzió az, amikor van egy rosszul működő kapcsolata, ugye ez már az elsőnél is kijött, mindkét lehetséges verzió. Tehát, hogy van egy rosszul működő kapcsolata, ami az ő érzéseinek az útjában áll, akadályként ott van, vagy pedig a kapcsolat létrejöttének akadálya azok az érzések, amikkel ő nem tud mit kezdeni. Tehát, hogy nincsen jelenleg kapcsolata, ami akadály lenne, hanem ő benne van magában az érzelmi akadály ahhoz, hogy ez a kapcsolat ezzel a szeretett nővel létrejöjjön. De akár azt is el tudom képzelni, most az is jött, hogy mind a kettő lehetséges. Tehát, hogy van egy kapcsolata, ami megakadályozza azt, hogy ez a szeretett nővel ez a mély érzelmi kapcsolódás létrejöjjön. Ugyanakkor nem csak ez az akadályozó tényező, hanem ő magában is van egy ilyen akadály, mert esetleg megrémül ettől az mély érzésektől, és emiatt ő maga a gátja ennek az egésznek, mert lehetséges, hogy ez annyira új és annyira ismeretlen a számára, hogy nem tud vele mit kezdeni. Egyszerűen ezt ő még nem tudja kezelni. És akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a gyermek a kommunikáció tekintetében. Hát ez a mély lelki bizonytalanságot is mutathatja tulajdonképpen, tehát ez, ahogy mondtam, hogy ő meg szeretné osztani a gondolatait, az érzéseit, de nagyon bizonytalan benne, és úgy látszik, hogy köré csoportosulnak az ő érzései mind, hogy ami benne lejátszódik, hogy mi történik vele, és hogy kivel beszélhetne erről. Tehát neki most ezek a kérdések vannak a gondolatai és érzései fókuszában. Akkor most megnézzük, hogy te vagy-e esetleg ez a szeretett személy, aki itt az érzéseinél kijött, illetve először azt kérdezzük meg, hogy hogyan gondol ő rád. Ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan, mit gondol ő a nézőről. Erre kérnénk szépen most, mit gondol ő a nézőről, mit gondol ő a nézőről, ezt szeretnénk megtudni, hogy mit gondol ő most. Lehetséges, hogy volt már korábban köztetek kapcsolat, ami megszűnt, és itt most nagyon megint azt érzem, ami az előbb a gondolatainál így egymás után kijött, hogy megszűnt ez a köztetek lévő kapcsolat, vagy legalábbis nem olyan minőségű, mint ahogy korábban volt, viszont ő azt választotta veled kapcsolatosan, hogy csak a szép dolgokra emlékszik. Tehát, hogy hiába megszűnt, vagy hiába változott meg ez a kapcsolat, ő mégis arra emlékszik, ami ebben nagyon szép volt. És bár ezt választja, és így éli meg az életét, ez mégis nagyon kevés a számára, viszont nagyon nagy benne a remény, hogy itt történik valami közbeavatkozás az univerzum, a sors, az élet részéről, és ugye erre már korábban is kaptunk utalást, hogy ő benne van egy ilyen remény. De akkor megkérdezem azt, hogy mit jelent itt a kevés pénz.
mi az, amit ő kevesel veled kapcsolatosan a gondolataiban, miből szeretne ő többet veled kapcsolatban. Hát, mi az, amit ő többet szeretne? Még egyet. Igen. Hát azt szeretné, hogyha mélyebb lenne köztetek a kapcsolat. Szeretné, hogyha stabilabb lenne, hosszabb távon is működne, és szeretné, hogyha nem elfordulnátok egymástól, hanem valahogy ezt le tudnátok küzdeni, és a magány helyett a lelki kötődést élnétek meg. És akkor szeretném megkérdezni, hogy mit jelent itt a halál az ő hozzád kapcsolódó gondolataiban. Mit jelent itt ez? Lehetséges többötöknél az, hogy korábban rendszeresen vagy gyakrabban voltak találkozásaitok, ami elég forró és szenvedélyes találkozások lehettek, ami viszont mostanában nem úgy működik, ahogy régen, sőt, akár teljesen meg is szűnhetett egyes esetekben, de minden esetre sokkal kevesebb van, és teljesen át is alakulhatott ez a dolog köztetek, és ő azért erre is nagyon sokat gondol, és talán pont erre utal itt az ajándéklapja, hogy nem számít, hogy ez történt, ő a gondolataiban nagyon sokat időzik amellett, az időszak mellett, amikor még jól működött köztetek az élet. És akkor itt a reményre is kérnék szépen még, hogy mi az, amiben ő reménykedik, mi az, amit ő így szeretne. Hát nagyon-nagyon, és akkor itt veled kapcsolatosan jött ki, nagyon-nagyon szeretné, hogyha ez ami közétek állt, vagy ami megakadályozza jelenleg azt, hogy jól működjön a kommunikáció köztetek, az megszűnjön. Azok az esetleges viták, amik voltak nézeteltérések, amiket az elmúlt időszakban, vagy a közelebbi, távolabbi múltban ti megéltetek egymással, azok eltűnnének, és helyette visszatérne a kommunikáció közétek. És itt nekem nagyon azt érzem, hogy ami az előbb kijött nála, hogy ő vágyik arra, hogy valakivel megbeszélje a dolgait, akinek kiöntheti a lelkét, akinek elmondhatná, hogy mit élő meg, az sok esetben te lehetsz. Itt nagyon erre utalnak a lapok, tehát ő arra vágyik, hogy legalább azok a ellentétek, azok a problémák szűnjenek meg, amelyek megakadályozzák azt, hogy ti beszéljetek egymással. Megnézzük, hogy mit érez irántad ez a személy, mi az, amit ő érez. Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző iránt, erre kérünk szépen most, hogy milyen érzései vannak a néző iránt ennek a szeretett kedvesnek. Mit érez a néző iránt? Mit érez ő a néző iránt? Mit érez ő? Hát, én se tudtam volna ezt szebben elmondani, mint ahogy a lapok mondják. Függőségi szintig elmenő vágy van benne arra, hogy találkozzatok, hogy
ismét szerethessétek egymást, szinte már toxikus mértékben. Tehát olyan erős a vágy utánad, amit érez, és szeretné megérezni újra ezt a szerelmet, vagy azokat az érzéseket, amiket irányodba korábban érzett. De akkor megkérdezem, hogy az utazás mit jelent itt? Hová? Hát nagyon szeretné, hogyha ha megtapasztalja újra ezeket az érzéseket, akkor azok maradandóak és stabilak lennének, és valami csoda folytán ez nem ütközne többi akadályba, hanem hogy minden olyan könnyedén alakulna köztetek. Ez az, amit ő kifejezetten és nagyon szeretne, és akkor rákérdezek még a hamisságra. Nagyon szeretne veled egy olyan kapcsolatot, ami egyes esetekben nem felvállalt kapcsolat lenne, más esetekben viszont egy olyan kapcsolatot, ami a felszínen is, ami a mindennapokban is könnyedén és kellemesen tudna telni. Tehát itt megint ketté osztanám a dolgot, hogy van olyan közöttetek, akinél ez a személy továbbra sem vállalna fel téged, továbbra sem az a vágya, hogy veled élje a mindennapjait, más esetekben viszont pontosan, hogy ezt szeretné, hogy veled élje meg a mindennapokat méghozzá úgy, hogy abban a lelki békességben, abban a vágyakkal és érzésekkel teli világban, amit az előbb már sokszor kihoztak a lapok, tehát, hogy ő erre vágyna most, ő nagyon ezeket az érzéseket mutatják az irányodba. Jó, akkor megnézzük, hogy fog-e ez ügyben ő valamit tenni. Lehet-e arra számítani, hogy a következő 1-2 hétben ez a szeretett személy fog-e az irányodba közeledni, tervez-e veled kapcsolatosan valamit. Tehát ez a személy a következő 1-2 hétben a néző felé tesz-e valamilyen lépéseket, mit tervez-e, akar-e bármit, tehát erről mit tudhatunk meg, erre volnék kíváncsi. Most ebből nekem most az jön, hogy ő arról a kapcsolatról szeretne beszélni, ha van, ugye most megint 2 esetről beszélek. Ha van neki kapcsolatra, akkor erről a kapcsolatról szeretne veled beszélni, hogy az hogyan van, és mint van, és hogy az mennyi bosszúságot, vívódást, önmarcalongolást okoz neki, illetve mennyire útjában áll annak, hogy ő megélje ezt a szeretetérzést. És a másik esetben viszont, ha te jelentenéd neki ezt a kapcsolatot, akkor viszont arra utalnak a lapok, hogy ezzel kapcsolatosan is vannak neki félelmei, tehát megint egy ilyen belső csatározást érzékelek abból,
hogy ez a kapcsolat mennyi minden akadályba ütközne, és hogy ő az érzéseit megélje, ahhoz neki mennyi mindent kellene legyűrni. De itt akkor most kérnék szépen így a bosszúságra, hogy felül tud-e ez esetleg azon emelkedni, a bosszúságán tud-e változtatni valamit, tud-e, képes-e. Elképzelhető, hogy néhányatoknál képes lesz ezen változtatni, képes lesz a kommunikációs távolságtartást megszüntetni, vagy legalábbis kísérletet fog tenni arra, hogy beszéljetek, vagy valamilyen módon kommunikáljatok. Más esetekben sajnos éppen, hogy azt látom, hogy nem fogja tudni magát legyőzni ebben a belső küzdelmében. És akkor itt a halálra kérnék szépen lapot, hogy mit jelent. Hogy arról mit tudhatunk meg. Amikor megint a két esetet külön szeretném választani, tehát ahol van jelenlegi kapcsolata, ott az ottani társ, vagy az abban lévő társ az talán a vele való küzdelmeknek olyan módon vége szakadhat, valamilyen módon vége szakadhat benne legalábbis, hogy felül tud kerekedni azokon a vitákon, vagy azokon a szituációkon, amit ott megél, amennyiben nem arról van szó, hogy van neki jelenleg társa, hanem arról van szó, hogy ő valamiért ilyen nehezen bírja magát legyőzni, abban az esetben pedig egy olyan női mintát kell neki meghaladnia, olyan női mintát kell elengednie az ő képzeletéből, az ő világából, aki miatt ezeket a nehézségeket ő megéli, akiről ő mintázza azokat a problémákat, ami csak a fejében létezik, és ami miatt ő ezt a rengeteg belső konfliktust végigcsinálja. Tehát itt azt mutatják a lapok, hogy erre nyílik neki lehetősége, hogy ezeket átalakítsa magában. Természetesen az, hogy megteszi-e vagy sem, erre semmilyen garancia nincsen, mert a szabad akarata az semmi nem tudja befolyásolni. És semmi. Tehát néhányatoknál összegezve azt tudom mondani, hogy lesz kommunikáció, felvétel, újrakapcsolódás, más esetekben viszont az ő hozzáállásában lesznek változások, az viszont mindenképpen úgy tűnik, hogy azok elindulnak. A jelenlegi energiák támogatják ezt, és még ez jó ideig így is marad, és remélem, hogy ez valamilyen módon megnyugtatásul, vagy valamilyen hasznossággal bírtak ezek az információk a számotokra. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy akik már rendszeresen nézik a videóimat, hogy ezt így teszitek. Ha úgy gondoljátok, kérlek, lájkoljátok a videót, vagy írjatok kommentet, hogy tetszik, hogy gondoljátok ti, mit gondoltok erről. Akik nem iratkoztatok még fel, azt köszönöm, ha feliratkoztok, és
Kérlek, hogyha úgy gondoljátok ezt is, hogy még részletesebben, vagy a ti életetekre szeretnétek ezt megnézni, akkor a leírásban található elérhetőségen kereshettek ebben is, vagy bármilyen más témában. Mindenkinek minden jót kívánok hozzá. Sziasztok!